Sziasztok, én Johnny vagyok, és az elmúlt 10 évemet szeretném bemutatni. 12 évvel ezelőtt költöztünk ki Németországba párommal, és 2 évvel később erősödtek a panaszaim. Elsők azt hittem, hogy aranyér. Felkerestem a házi orvosomat, és mondtam neki a problémát. Elsőnek csak kenőcsöt írt ki, de nem használt. Utána tovább küldött a gastroenterológushoz, ott megtörtént a tükrözés, és mondta a gastroenterológus, hogy rengeteg polip van a vastagbelemben. Vett le egy pár próbára, ami hála ének jó indulatú volt, és pár hónap múlva mentem kontrollra, megint meg volt a tükrözés, és akkor mondta, hogy visszanőttek, tehát folyamatosan nől. Ezért mondta, hogy valószínűleg FAP-s vagyok. Ez egy ritka genetikai betegség, amely kevés embernél fordul elő. Azt mondta még a doki, hogy erre egy mód van, hogy teljes vastagbél és végbél eltávolítás műtétet kell csinálni. Ez a hír minket teljesen lesújtott, nem tudtam elképzelni, hogy mi fog történni ezután, hogyan fog teljes életet élni. Utána voltam fogászati kezelésen, ott a doki észrevette, hogy valami van az államon, itt 2 oldalt. Ezért jó megvizsgálta, megnyomkodta, és azt mondta, hogy ez valószínűleg nyálkő, és beküldött a szájsebészetre. Ott is megvizsgálták, és mondták, hogy ez valószínűleg oszteóma, csontkinevés. Ezért beutaltak Heidelbergbe a fejklinikára. Mondták, hogy ez oszteóma, de elküldenek CT-re. Elmentem egy fej CT-re, és akkor ott bebizonyosodott, hogy ez az oszteóma. És ez is hozzá köthető az alapbetegség, az FAP-hoz. Kérdezte a doki, hogy van-e más betegségem, és akkor mondtam, hogy FAP-s vagyok. Erre mondta, hogy minél gyorsabban meg kell csinálni a műtétet, hogyha még nem volt eltávolító műtét, mert komoly szövődmények lehetnek ebből a betegségből. Hazautaztunk Magyarországra, és egy másodvéleményt szerettünk volna kérni magyar orvostól. Elmentünk, és elmondtam a problémát, és a doktor úr mondta, hogy van lehetőség megműteni. Ő is elmondta ezt a teljes vastagbél, végbél eltávolítást, és elmondta, hogy hogy csinálná. Teljesen felvágna hosszába, és úgy kivenné a vastagbelet a végbéllel, egyből visszavarna mindent, tehát nem vezetné ki a vékony belet, nem adna sztómát, hanem egyből rávarná, és mehet minden tovább, azt mondta. Hát nagyon lesújtott minket a hír, teljesen remegtem. Nem tudtam elképzelni, hogy ezt hogy lehet megcsinálni. Nagyon sokáig hatás alatt voltam. Visszautaztunk Németországba, elmentem a házi orvosomhoz, és ő ajánlott egy klinikát, a Heidelbergi klinikát, hogy az nagyon jó. Ott van speciálisan erre a betegségre szakosodott részleg. Ez volt az utam kezdete az FAP-val. A következő videóban arról beszélek, hogy hogyan döntöttünk a műtéttel kapcsolatban, és milyen kihívások voltak utána. Köszönöm, hogy megnézitek a videót, és ha te is érintett vagy a témában, vagy valamelyik rokonod, barátod, akkor nyugodtan kommentelj, és én válaszolok. A következő videóban még bővebben kifejtem, hogy mik történtek velem. Ennyi. Nem? Tartsatok velem a következő videóban, és sziasztok!